Az elmúlt évek gyakorlatának megfelelően idén is a Veszprém megyei Nyírádon indult az autocross szezon, ahol a magyar és szlovák bajnoki futam mellett a közép-európai zónatrófea pontokért is folyt a küzdelem. Sok változás történt a télen. Magyar szempontból rossz hír, hogy megszűnt a béki motorsport, ami tavaly 15 versenyzőt, köztük 3 bajnokot adott a különböző kategóriákban. A többség közülük nem is állt rajthoz a szezonnyitón, így hiányzott például a junior bajnok Béki Martina, valamint a karosszériás autók tavalyi legjobbja, Kecskés Roland és BMW-je. Néhányan viszont váltottak, autót és klubot is. Összesen 60 autó és pilóta, 19 magyar, 24 szlovák, 13 cseh, többségében juniorok, és 4 osztrák állt rajthoz a 9 kategóriában. A magyarok 6-ban voltak érdekeltek. A Divízió 3N, vagyis a széria Volkswagen motorral szerelt kétkerékhajtásos szöcskék az előfutamok során a 3A, azaz a szabadon épített 4-kerekes autókkal együtt indultak. Ugyanígy összevonták a karosszériás autóknál a Divízió 1 és a Divízió 1F, valamint a Divízió 1 junior és a Trabantok versengését, de természetesen ilyenkor is külön értékelték az egyes géposztályok eredményeit. A Divízió 1, vagyis a karosszériás autók mezőnyében összesen 5-en álltak rajthoz az előfutamok és a döntő során. Már az időmérők után egyértelmű volt, hogy Kárai Tamás és Mitsubisie ebben a mezőnyben magasan a legjobb. A 3 szlovák, Miroslav Pospíšil Škoda Fábiával, a Ford Pumával versenyző Pavel Filus és a Volkswagen Golffal induló Norbert Dreissig nem sok vizet zavart a magyar bajnoki futam előtt Portugáliában az EB-n is szereplő, és ott egy-egy 8. és 5. helyet begyűjtő Káraival szemben. Motorfejlesztés volt, meg a futóművel csináltunk egy-két dolgot, álligatás, beállítás. Bízunk benne, a döntő is így fog sikerülni. Mi inkább az EB-re jöttünk edzeni, inkább arra készülünk már. Kárai mellett még egy magyar, a 4 kerék meghajtásos BMW-vel induló Balog László állt rajthoz, aki tavaly még egy Ladával a Divízió 1F keleti autógéposztályának küzdelmeit nyerte. Az autó mellett klubot is váltott. A megszűnt béki motorsport helyett a Kanizsa autocross színeiben Radákkal és Molnárral egy csapatban szerepel ebben az évben. Egyedül a következő versenyt szeretnénk kihagyni, mert nagyon messzi van. Eléggé elfáradtam itt a gyerekkel, amit csináltuk az autót. Próbálunk a többin ott lenni. Most volt egy féltengely törésünk, azt megcsináltuk. Madorász öccsének a szerelője segített is, úgyhogy gyorsan megvolt. Próbálkozunk. A régi autó az megörökli a nagyobbik fiam. Ő majd egy amatőr verseny sorozatba szeretne majd elindulni. Kicsit megtanítjuk vezetni, aztán utána hajrá. Az 5 Divízió 1-es autó mellett még egy magyar, az Opel Astrával versenyző, a Divízió 1F kategóriában egyedüli induló Csupor Andrást láthattuk az előfutamok során, akit a többiekkel együtt indította. Kárai mindhárom előfutamot megnyerte, így ő lett a döntőben az első választó. Mögötte egy futam kivételével Miroslav Pospíšil és Škoda Fábiája következett, őt Norbert Dreissig követte. Balog László az első 2 előfutamban a 4. helyen végzett, viszont a 3., amikor belocsolták a pályát, többször is nehezen tartotta kordában a BMW-t. Neki csúszott a korlátnak, illetve ki is pördült, így itt a 6. helyet szerezte meg. Csupor és Asztrája a jóval erősebb gépek között a 3. futam kivételével a 6. helyre volt jó, bár az utolsó futamban megszorongatta a Ford Pumát és Pavel Filust. A legnépesebb és talán a legjobb neveket felvonultató géposztály a 3A, vagyis a szabadon épített 1600 köbcentiméter alatti szöcskék voltak. Itt összesen 12-en neveztek, de az előfutamok során itt indultak az NS 2 kerék meghajtásos Volkswagen motoros szöcskék is, vagyis kezdetben 15 autót kellett futamonként 2 részletben a pályára küldeni. A létszám már az időmérők alatt csökkent, mivel ifjabb Szabó Kálmánnak a motorja megadta magát, a kinyomó csapággyal voltak problémák.
A tavalyi bajnok Radák Attila az előfutamok során egy-egy harmadik és második helyet szerzett. Az utolsó selejtezőben, az utolsó körben az élről ment neki a gumifalnak, így a többiek elmentek mellette. Ha egyszer sikerült megnyerni a magyar bajnokságot, akkor az a feladat, hogy megvédjük következő szezonban, tehát most is szeretném megnyerni a bajnokságot, reméljük, hogy sikerülni fog. Volt egy-két apró műszaki problémánk, most úgy kezd már összeállni minden, ugye ez az első verseny, úgyhogy reméljük, hogy még ettől is jobb lesz, mint amit eddig sikerült futamon. A madarász testvérek, vagyis a kis kategóriában induló Zoltán és a nagyok között szereplő András tavaly még a Béki Motorsport színeiben lett év végén egyaránt bajnoki ezüstérmes, most viszont vadonatúj egyesületet alapítottak. Zoltán maradt a régi Kawasaki motornál. A verseny előtt a kihajtásoknál támcsapágycsere volt, egyébként minden maradt a régiben. Az időmérőn ott pedig jó sikerült az idő, a magyarok közt második lettem, abszolút azt hiszem negyedik. És ott pedig a Diffimet szétküldte, hát most megcsináltuk, azt hittük, hogy mehetünk haza. Megcsináltuk, az első előfutamban ott második lettem, a harmadikban egy harmadik, ott az Alex jobban rajtolt, jobban elkapta a rajtot, és harmadik, és akkor most megint az első sorban indulok a ráfutamban. Ábrahám Károly furcsa helyzetbe került az első előfutamnál. Bár Molnár Alex kiugrása miatt leintették azt, az osztrák Klaus Horner még így is leamortizálta Ábrahám szöcskéjét, akinek eltörött a kormányrúdja, vagyis az első előfutamot ki kellett hagynia. Sikerült összerakni, a második futamban el is indultunk, ahol sajnos beszorultam, úgy gondolom, a többiek közé, és nem bírtam őket megelőzni. Ütni nem akartam, féltettem az enyémet, az övékét, egy negyedik hely. Ábrahám a tavalyi szezonhoz hasonlóan szeretne minél több EB futamon indulni. Az EB szereplés miatt fontos változások történtek a kocsin. Ezek közül a legnagyobb, hogy a tavalyi Volkswagen helyett idén már Ford motor hajtja a szöcskét. Ábrahám hiába nyerte a harmadik előfutamot, a kihagyott első miatt nem kvalifikálta magát a döntőbe. Radák és Madarász mellett még két magyar jutott be a legjobb 9 közé. Brezovszky Sándor neve a sportágat régen követőknek talán még ismerős lehet. A 80-as évek végén, a 90-es évek elején juniorként már versenyzett. Most visszatért, ráadásul Pap László korábbi bajnok szöcskéjével, és Káraihoz hasonlóan ő is Portugáliában az EB-n kezdte az idei szezont egy 11. és egy 15. hellyel. Az előfutamok során egy győzelmet és egy harmadik helyet gyűjtött be. A Nógrád megyei Mátra-Mincentről érkezett Molnár Alex tavaly még az amatőr kategóriában mutatkozott be, majd az évvégi utolsó két futamon a profik között is letette névjegyét egy-egy harmadik és negyedik hellyel. Ő is csapatot váltott, idén már a Kanizsa autócross versenyzője. Távlati célok között ott van a magyar bajnoki cím megszerzése, bár a motor saját bevallása szerint nem a legerősebb, de remek kis csapat áll mögötte. A futóművet erősítettük meg, mert nagyon gyenge volt, és most úgy néz ki, hogy összeállt. Örülök neki nagyon, most a második elődöntő ezt megnyertem, az elsőben még harmadik lettem, nagyon örülök neki, nagyon jó most az autó, remélem, hogy kitart a döntőre is. A külföldi indulók közül a két szlovák, a Seatos Igor Vlasati és a Suzukis Pavol Adam könnyedén biztosította helyét a fináléban. Az osztrák különítmény Klaus Horner, András Hessler és András Winninger nem csak Ábrahám dolgát nehezítette meg az előfutamok során. Többek között a szlovák Miroslav Sutlák is kiszorult így a döntőből. Az NS szöcskék úgy néz ki, idén sem lesznek sokan, pedig ezt a kategóriát azért választották le az 1006-osokról, hogy az olcsóbb és egyszerűbb, valamint azonos feltételeket kínáló Volkswagen motoros, kétkerék meghajtásos szöcskéket majd talán itt többen választják. Nyírádon a tavalyi bajnok Weber Tamás mellett csak Lőrinc Csaba és a turkevei Farkas Sándor indult. Őket az előfutamok során az ás szöcskék mögött indították. Az S1 Motorsport versenyzője, Lőrinc Csaba, a 3-ból 2 előfutamot nem tudott befejezni, a döntőben nem állt rajthoz. Farkas pedig az előfutamokban Weberrel nem tudta felvenni a harcot. A szezon kezdete előtt volt, aki januárban, vagy éppen egy hónappal a verseny előtt vette elő az autót. Weber helyzete
egészen más. Én momentán csütörtökön vettem elő a gépet. Úgy volt, hogy nem is jövök ebbe az évbe. Ez egy kedves barátom segítségével mégiscsak elindultam. Nem készültem egyáltalán, lesz, ami lesz. Sajnos ismételten kevesen vagyunk, 3-an. Nem nagy örömmel versenyzem. A Divízió 3-nál, vagyis a 4000 köbcentiméter alatti motorokkal szerelt szöcskéknél is volt egy korai búcsúzó, sajnos a magyarok közül. Szabó Kálmán még az időmérő alatt ütközött Pallak-Bozsák Csabával. Mindkét autó megsílette a találkozást. Itt a időmérő edzésen az egyiken tudtam menni csak. Volt egy ilyen kerékcsavar fellazulásunk, utánam jövő Csaba pedig belebombázott az elejébe. Na most azt idáig csináltuk, hogy tudjak menni az előfutamra, legalább összehozzuk. Az első előfutamon 4. lettem, hát most jövök felfele, de most talán a motorra is kezd problémánk támadni, úgyhogy nem tudom a napot, hogy végezzük. A másik ütközésben érdekelt fél, a tavalyi kategória bajnok Pallak-Bozsák Csaba és csapata mindent megpróbált a szöcske mielőbbi helyrehozatala érdekében. Kottán Péter is ott segítkezett a kocsi körül, bár ők a hegesztés helyett inkább a fedélzeti kompjútert szerették volna beállítani. Sajnos reggel az időmérő edzésen kaptam egy hátsó defektet, miután a Szabó Kálmán lekörözött, belevágódott a gumifalba, visszacsapott és leszakította az autón bal elejét kompletten. Szétvent benne minden, ami csak lehetséges, de fiúk emberfeletti erővel összetették magukat, megcsináltak, ami külön köszönhet a Körösi Robertnek és a Kotán Péternek. Nélkülük biztos nem lett volna autóm. Most az a cél, hogy 2x2 kör, és a döntőben majd elkenjük a szájuk szélét. A tavalyi V8-as Audi helyett idén már egy 2000-es turbo Ford motor duruzsol Pallak-Bozsák szöcskéjében, ami Kottán Péter jelenlétében talán nem is meglepő. Tervben volt a portugáliai EB futam, de a kocsi akkor még nem lett kész. A következő futamon Litvániában már ott lesznek, és szeretnék a mezőny elejét megszorongatni. Előtte viszont még kérdéses volt a hazai idénynyitó, mivel a harmadik előfutamban például eltörött az egyik hegesztés és befordult a lengőkar. Madarász András sem járt sokkal jobban, mint a korábban említett társak. Ő is váltott, a turbó szöcske korábban Botkáé volt. Az előfutamok során ők is szereltek, a harmadikat ki is hagyták, mivel az egyik szlovák versenyző a másodikban hátulról belement a kocsiba, oda lett a kuplung és a sper. Szerencsére a döntőre összerakták az autót. A másik két magyar, a dömsödi Vörös Tibor és Tóth Sándor az állandóságot képviselte a mezőnyben. A külföldiek közül végül csak ketten jutottak el a döntőig, a Tátra motoros szöcskével induló József Szikora és a Forddal versenyző Milos Marton az előfutamok során általában az első 3-ban végzett. Magyar szempontból már csak egy géposztály maradt hátra, a Trabantok. Tavaly MNAS kupa keretében 3 verseny után hirdettek győztest. A 6 versenyzőt és Trabantot felvonultató mezőnyből a szezonnyitóra ketten, Szűcs Dániel és Berényi Zsolt jöttek el, akiket a karosszérián szlovák juniorok között indítottak el. Ketten vagyunk, tavaly voltunk van 5-6-an, ha jól tudom. Most kicsit megfogytunk, de most jobbak a trabik szerintem. Mert mi mindent csináltatok vele? Egy kicsit tuningoltuk a motort, váltót és ilyenek. 45-50 lóerőt tud, egy rövidebb váltó van benne. Ez azt jelenti, hogy a gyári 3-as van nekünk 4-nek betéve, és van egy 2-es felesünk. A döntőket a 3N kategória kezdte. A 3 kocsiból csak ketten, Weber és Farkas állt rajthoz. Lőrinc nem tudott kijönni a döntőre. Weber rajtcél győzelmet aratott. A 6 körös döntő végére majdnem lekörözte Farkast. Igen, a darabszám megint minimális volt. Könnyű volt. Elindultunk,
nyertem, ha jól tudom, még egy kör lett volna, akkor már is köröztem volna ellenfelemet, hát nem vagyunk egy szinten sajnos. Remélem lesznek újabb versenyzők, és akkor másképp alakulnak a következő versenyek. A Divízió 1, vagyis a karosszériás autók versengésében Kárai és Mitsubisie rögtön a rajt után élre került. A lóerőbeli különbség a folytatásban még jobban érződött. Kárai egyre nagyobb előnyre tett szert üldözői előtt, akik inkább egymással voltak elfoglalva. A második helyen autózó szlovák Miroslav Pospihal a harmadik körre tudott leszakadni az üldözőktől, Pavel Filusról és Norbert Dreisigről. Utóbbi két versenyző végig nagy csatát vívott a harmadik helyért, amelyet Filus szerzett meg. Összetettben Balog László az 5. magyar értékelésben a második helyre hozta be a BMW-t, miközben még meg is pördült a harmadik körben, ezért Csupor elment mellette. Balog az utolsó körben előzte vissza vetétársát. Csupor 6. helye egyben az 1F kategória első helyét is jelentette ezen a napon. Az autót teszteltük, az EB-re gyakoroltunk egy kicsikét, azért is jöttünk el, meg ez a nyírádi pálya azért csak egy otthoni pálya. Mindenféleképp azért ott akarok lenni a elején. A nyírádi pályát összehasonlítjuk mondjuk a Portugállal, ahol voltál. Most mennyivel máshol, mennyivel tér el, akár a magyarországi többitől? Nem lett volna rossz az a pálya, az időjárási viszonyok olyanok voltak, esett az eső, és ez volt a legnagyobb probléma. De amúgy nem sokkal rosszabbak, azok is elég jók. Van hiányérzet, szerettem volna a zónán is a dobogóra állni. Sajnos még nem megy a fordulás, azt még szerintem egy kicsit gyakorolni kell, mert mindig túlpörgetem, és ezáltal visszafordulok, és ez még nem jó. Úgyhogy hát rajta leszünk, hogy minél előbb megtanuljuk ezt az autót, mert ez még nem az én autóm. Illetve akkor a száraz jobban fekszik, mint a belocsolt pálya? Igen, mert én úgy vettem észre, hogy néha nem az ideális íven megyek, és abban a pillanatban, hogy lemegyek a szárazról, rámegyek a vizesre, és megcsúszok. Úgyhogy ezt még gyakorolgatni kell. A Divízió 3A döntője több látványos elemet is felvonultatott, bár ennek nem mindenki örült. A második rajtra sikerült elindulni a mezőnynek. Igor Vlasati rögtön az élre állt. A második kanyar után már akkora volt az előnye a szlovák versenyzőnek, hogy csak műszaki hiba esetén lehetett őt megelőzni. Ezt a szívességet a Seat nem tette meg, így Vlasati nyerte a zónafutamot. Mögötte annál nagyobb volt a lögdösödés. A jól rajtoló Molnár Alexnek a második kanyarban hátulról Brezovski még rásegített, így a Mátra-Mindszenty versenyző kikerült az ideális ívről, Radák pedig átment a jobb első felfüggesztésen, ami eltörött. Molnárnak fel kellett adni a versenyt. Brezovski és Radák között folytatódott a tilitoli. A harmadik visszafordító után az S kanyarban a belső oldalra kerülő Radák és Brezovski kerekei összeértek. Ebből a párharcból Radák húzta a rövidebbet, ő is kiállni kényszerült. Brezovski újabb ellenfele Madarász Zoltán volt, akivel nagy csatát vívtak a magyar elsőséget jelentő zóna második helyért. Madarász mindent megpróbált, de Brezovski jól zárta a szögeket. A két talpon maradt magyar közül Brezovski nyerte ezt a különversenyt, és mellette a zóna ezüstöt. A harmadik Madarász mögött sokáig az osztrák Klaus Horner állt a 4. helyen, ám 2 körrel a vége előtt megelőzte őt a szlovák Pavol Adam. A még 2 működőképes szöcske közül Andreas Hessler a 6., míg a hajtás problémával küzdő Andreas Winninger a 7. helyre jött be. Radák lett a 8., Molnár pedig a 9. Végültem autóba, de nem úgy ész nélkül nyomom a gázt. Volt egy hibám, egy gyereket hátba vágtam, de viszont a Radák Attilával szerintem én nem voltam hibás. Ennyit tudok erről elmondani. Minek köszönhető, hogy most megint felbukkantál az autocross mezőnybe? Minek köszönhető? Mindig is ezt akartam csinálni, aztán most minden körülmény megengedi, és újra elkezdtem. Harmadiknak fordultam a rajtnál, utána ott a hosszegyenesben egy kicsit elmaradtam, láttam, hogy megelőzött az Attila, meg a Sanyi. Hát ő nekik egy sokkal erősebb az autójuk, ugye tuningolva vannak, az enyém az tök széria még. És láttam, hogy Csihipuhi lesz, aztán beálltam közvetlen mögéjük, utána láttam az Alex kiesett, aztán meg az Attila, a Sanyit azt meg nem bírtam, hogy erősebb volt az autója.
A Divízió 3 döntőjére 6 szöcske állt föl a rajtrácsra, közülük a szlovák Jozef Sikora és Tatra motoros autója bizonyult a legjobbnak. Némi meglepetése a honfitárs Milos Marton a rajtnál beragadt, így Madarász András és Vörös Tibor is elé került. Pallak-Bozsák Csaba az 5. helyről kezdte a felzárkózást, mögötte Tóth Sándor következett. Marton, Vörös és Pallak-Bozsák a 3. körig vonatozott egymás mögött, amikor a felvezető Milos Marton elvétette az utat és megpördült, visszacsúszott az utolsó helyre. Vörös 2 körön keresztül tartotta Pallak-Bozsákot, aki az előzés után a végére már ott volt a 2. helyen autózó Madarász András mögött. Madarász igyekezett tartalékolni az autót, csak annyit adott ki magából, amennyi a zóna 2. magyar értékelésben első helyhez feltétlenül szükséges volt. A 3. Pallak-Bozsák mögött a 2 dömsödi versenyző, Vörös Tibor és Tóth Sándor következett. Láttam, hogy a szlovák srác, a Milos Martin már nem jön. A magyaroknak még nem volt annyival jobb az autójuk, hogy ilyen lezárós szögekkel elmenjenek, és inkább nagyon-nagyon visszalettem. Tehát ilyen 40%-50% ment az autó, csak féltem, hogy nagy valami probléma legyen. Ez teljesen más ideig, nekem egy szívó volt, egy széria váltóval, most pedig ez egy tolókerekes váltós Evo, egy turbos autó, újból kell tanulni vezetni. Van vele gondom bőven. Mindent egy napra tettünk fel, a csapat azt mondta, ami kifér a csövön. A rajtnál nem mertem nagyon elszúrni, mert a Vörös Tibi nem tudta, mi a terve. Bejött volna elém, összetörtük volna őt is, engem is. Ott kicsit a Tibi be is valott, hogy fel is akar tartani, fel is tartott. Sikerült bebújnom mellé. Ha van még egy félkör, akkor a bantit is megszorongatom. Az autó az hibátlanul működött, a fiúk jó munkát végeztek, annak rajta még finomítanak, de úgy érzem, lesz esélyünk, hogyha teljesen kifor a technika. Ameddig tudtam, addig tartottam a Csabát, de sajnos minden jobbos kanyarba valamiért a motorom lederált annyira, hogy egyszerűen nem tudtam vele mit kezdeni. Tartottam addig az első kanyar utáni egyenesig, ameddig tudtam, aztán sajnos nem mentem. A végére maradt a 2 Trabant összecsapása. Szűcs Dániel az előfutamokhoz hasonlóan a döntőt is nagy fölénnyel nyerte Berényi Zsolt előtt. Szűcsnek tavaly egy 2. hely volt a legjobb eredménye, míg év végén a 3. volt. Sokaknak úgy nem tetszett ez a, hát azt mondták, hogy a színvonal se tetszett, meg az egész légkör. Kevők maradtak az amatőrnél. Te emellett, hogy itt vagy az országos bajnokságban, amatőrben is indulsz? Hát nagyon ritkán, de csak azon, amelyikben van regisztrálva. A bajnokság és a Zóna Trófea sorozat májusban Csehországban és Szlovákiában folytatódik. A tervek szerint legközelebb június 7-én és 8-án Turkevén lesz hazai futam.